A víz elengedhetetlen. Bár ez a természeti erőforrás bőséges, az ivóvíz csak 0,025%-át teszi ki. Ennek következtében olyan szűkös árucikk, amelyhez jelenleg mintegy 2,2 milliárd embernek nincs hozzáférése. Gyakran természetesnek vesszük, pedig mindennapi életünkben óriási a jelentősége. A háztartásokban elfogyasztott víz közel felét fürdésre, zuhanyozásra és WC-öblítésre használjuk. A vízfogyasztás mintegy negyedét ruhamosásra és mosogatásra fordítjuk. Csak egy kis hányadát, körülbelül 5%-át használjuk főzésre és ivásra. Az egy főre jutó átlagos fogyasztás 120 liter naponta, tehát körülbelül 40 köbméter évente. A feltételezett köbméterenkénti 3,59 eurós összköltséggel, beleértve a szennyvízdíjat is, egy személy éves vízköltsége 143,6 euró. Ha tudatosan gazdálkodunk a vízzel, akkor körülbelül 30%-ot lehet megtakarítani, ami 43,08 eurót jelent évente. Hogyan takarékoskodhatunk a vízfogyasztással? Íme néhány tipp. Egy teljes kádfürdő 3-szor annyi energiát és vizet fogyaszt, mint egy 5 perces zuhanyozás egy normál, nem energiatakarékos zuhanyfejjel. Ha víztakarékos zuhanyfejet használ, akár 5 zuhanyzást is megtehet ugyanannyi energiával és vízzel, mint egy teljes fürdő. Zuhanyzáskor használjon perlátort az áramlás csökkentésére. Ha nem szükséges, zárja el a vizet fogmosás közben. Használja a WC vízleállító gombját. A csöpögő csaptelep szintén óriási többletfogyasztáshoz vezet. Egy év alatt 2000 literenként 10 csepp víz adódik össze. A mosó- és mosogatógépeket csak teljes terheléssel szabad bekapcsolni. Még ha a mosógép rendelkezik is takarékos programmal, mindig érdemes teljes töltettel elindítani. Teljes terhelésnél a készülékeknek kevesebb áramra, vízre és mosószerre van szükségük 1 kg szennyesre, mint takarékos üzemmódban. Új berendezés vásárlásakor figyeljen a víz- és energiafogyasztásra. A gyümölcsöket és zöldségeket csak rövid ideig mossa meg egy mosogatóban vagy tálban, majd öntse a vizet a virágokra. A kert öntözésére esővizet használjon, ameddig csak lehetséges, és csak szükség esetén. Tehát ne felejtsük el, hogy minden csepp víz, amit megtakarítunk, segíthet megőrizni ezt az értékes erőforrást magunk, a jövő nemzedékei és a világ számára.